Jó magyar ember legelőször a szendvicset eszik. Laco, gyújtunk tüzet? Léci! Erre most mit mondjak? Két már a kajalat? Szereti valaki egy nyers marhalát szárat, mert megtaláljuk. Tatárbiftek, apám! Így eláll ez az eső, szerintem. Ennyi. Kipongolhatunk? Hol már ki a Igen. Na mi van? Miért nincs tűz? Egyébként volt az irányból. Zoli! Hol már előre a fényvágat? Melyiket? Zoltán! Mik a túra tapasztalataid eddig? Jókor esik az eső, remélem hamar eláll. Köszönöm. Eső. Csinálnak ott még a túl. Még nem késő. Elromlott a motorod? Látszik. Ez igen. Hát most egy sima gyertyaslusz. Bármi lehet.